Egynek minden nehéz, sokaknak semmi sem lehetetlen, hangzik Széchenyi István idézete, és ez a mondás nagyon ráillik a Bukovinai Székelyek Országos Szövetségének elmúlt 3 éves tevékenységére. Illés Tibor az elnök velem szemben. Köszöntöm. Köszönöm. Elnök úr, ez a 3 év, ez egy nagy menetelés volt. Mik voltak az állomások, ahogy a szervezet építkezni tudott, és elérte mindazt, ahol most tart? Hát igen, amikor átvettem az elnökséget, akkor mindenképpen számba kellett venni, hogy mink van, milyen tagegyesületek, ugye hiszen erről szól a dolog, hogy a Bukovinai Székelyek Országos Szövetsége, mint ernyőszervezet, azt vállalta föl, ugye, hogy tagegyesületeit segíti, támogatja programokkal, illetve hát olyan lehetőséget biztosít akár a fiatalok, akár az idősebbek számára, és az egész éves munkáját is így ehhez próbálja alakítani. Ugye hát akkor a tárgyi eszközöket vettük figyelembe, hogy milyen lehetőségeink van. És hát ugye már régi korában meglévő álmom volt mindig, hogy legyen egy saját házunk. Hiszen ugye Bukovinából, mikor eljöttek már 78 éve a bukovinai székelyek, ugye kilátogatva sokan ugye elmennek Bukovinába, és hát látszik, hogy kopnak, fogynak a házak. Össze, ugye kisebb telkek voltak, ezeket összevonják, tehát ugye az élet ugye elhasználódik. És hogy megmentsük, és be tudjuk mutatni a fiataljaink számára, ezért jött a gondolat, hogy építünk egyet ugye Kismányokon egy székelyportát. Végülis a székelyportát azért neveztük székelyportának, hogy azon belül tudjunk még ugye bővíteni, hiszen csak tájházat jelölünk meg, vagy egy házat, akkor ugye lekorlátozzuk annak a lehetőségét, mint hogy meg is történt, ugye tulajdonképpen ugye nem csak tájház lett, hanem egy kápolnát is tudtunk mellé rakni, ami mind a kettő méret arányos, tehát Bukovinából kimenve pontosan méretek után készítettük, és a technológiát is annak megfelelően végeztük, tehát így készült el a ház. Egyfajta zarándok helyez? Tulajdonképpen Kismányok, ugye Bukovinai székelyek, hiszen ott van épült ugye 30 évvel ezelőtt, tavaly volt 30 éve egy templom, ami ebbe a erdélyi stílusban épült, ugye bukovinai székelyek fafaragásai díszíti, és hát sehol nem lett volna jobb hely, mint hogy itt épüljön, mint ahogy akkor Cserháti József megyés püspök úr mondta, hogy legyen ez a bukovinai székelyek csíksomjója. Tehát mi szeretnénk ugye, hogy mindenképpen egy ilyen zarándokhelyé növelni, és bízom benne, hogy így a programjainkat is ehhez kapcsoljuk, hiszen minden évben visszatérő program ugye a Kismányoki búcsú, ami egy zarándoklattal, és tulajdonképpen egyfajta szentmisével, lelki töltődéssel, és hát kulturális dolgokkal is tulajdonképpen hozzáfűzve, hiszen az idei évben is ugye ezt összevonnánk, 2 évente van a székely találkozónk, és hát itt lenne a helyszíne, ugye Kismányokon a búcsú kapcsán rendeznénk meg október 10-én. A porta nem csak egy zarándokhely, hanem a kultúra átadásának egyik helyszíne is. Gondolok itt mondjuk a táborokra. Így van. Hát tavalyi évben volt ugye az első, hiszen 2018-ban lett átadva a székely porta. Tavaly lett az első néprajzi táborunk megszervezve, hát mondom, se kell, a fiatalok nagyon tetszett, hiszen olyan régi élményeket tudtak tulajdonképpen az idősekbe ugye előidézni az a esti beszélgetések kapcsán, és a fiatalokban megmutatva azt, hogy is teltek valamikor a bukovinai székelyek élete. Ugye hát maga a környezet, maga a berendezés is ugye ezt próbálta segíteni, támogatni. De hát ugyanúgy ugye nem csak a néprajzi tábor, hiszen Nagyszombaton ugye nálunk ugye a székelyeknél van a kokonya szentelés, ami ételszentelés, tehát amit végülis az államtitkár úr kérte, hogyha lehet, akkor próbáljunk meg mi is összefogva, és hát minél többen részt venni, mint ahogy tavaly, hála jó Istennek, tényleg nagyon sok kosár volt az udvaron végigrakva, több mint 40-50 kosár, és hát ezt szeretnénk mindenképpen tovább folytatni. Hogy látja, hogy van egy korosztály, aki nyilván valahonnan még a zsigereiben hordja, vagy hozza azokat a hagyományokat, amiket Bukovinából hoztak. Aztán van egy korosztály, aki eltanulhatta, és van egy korosztály, aki meg nagyon messze van ettől a dologtól, de érzékenyíthető. Én úgy gondolom, hogy mint ahogy bennem is talán az ember saját magából induljon ki, egy olyan értékek
ugye a felnövés kapcsán, tehát amikor gyerek voltam, ugye, mint lehetőség, én szerettem idős emberek között lenni, és ez meg is adta a jó Isten, hogy tényleg 17 évesen nyugdíjas klubot vezettem, sokszor kinevetnek, hogy hát hú, ilyen. De tényleg, hát ez volt. Mert úgy gondoltam, hogy azokat az értékeket, amit az idős emberektől hallunk, akár pozitív, akár negatív, akkor nem kell, hogyha rosszabb, akkor nem kell megélnünk, hiszen a tapasztalatot az átadják ők nagyon szívesen. Úgy gondolom, hogy a mai fiatalok számára is talán ez a legfontosabb, hogy és talán ennek a hiányát látom, hogy ezek az értékek nem jelennek meg. Tehát nem jelennek meg a családokban, ugye, hiszen az idősek már nem annyira résztvevői, mint ahogy régen, ugye 3 korosztály volt. És ezek az értékek így elvesznek, és talán türelmünk sincs egymáshoz ennyire. Meg hát talán akkor a vallásosság, a hit, meg az egymás tisztelete talán megkövetelte azt, hogy mindenki a maga részéről, akár idős, akár nem idős, de megkapta azt a tiszteletet, és elfogadta azt, amit az élet hozott. Azt láttam a disznóvágáskor is, és azt láttam a nyári táborban is, hogy van egyfajta összekapaszkodás. Így éli meg? Igen, hát tulajdonképpen ezek a programok különösen, ugye a disznóvágásra maradva, különösen azért indítottuk, hogy ugye, mert a találkozók, tehát egy táncos találkozó, akár a Bukovina Fesztivál, tehát összejövünk, táncolunk, leszerepelünk, és tehát nincs meg a lehetősége annak, hogy közösen megbeszéljük dolgainkat, egy tényleg egy olyan fajta kapcsolatteremtést, és ez külhoniaknak különösen vonatkozó, hiszen ők is be vannak vonva minden programjainkba, és el is jönnek, hiszen a disznóvágás kapcsán ugye mindig megszólítunk egy-egy csoportot, egy-egy közösséget, egy külhoni közösség, mint egy Madéfalva, az Aldunai részről, ugye. És hát az ő értékeiket, az ő ízvilágukat mutatják be ezáltal, és hát természetesen hozzá kapcsolva azokat a történeteket, azokat a megélt élményeket, amit végül is ők is akár kiskorban, vagy pedig már felnőttként, vagy pedig azok az idősek, akik még hála jó Istennek még köztünk vannak, akik Bukovinából születtek, azokat az emlékeket tudják átadni, és talán ez a legfontosabb, amikor tényleg olyan emlékekkel látják el, illetve hallanak a fiatalok, és itt visszakapcsolok a néprajzi táborba, ami tényleg mindenki olyan szeretettel volt egymás iránt ott kint, ami a szegénységet leküzdötte, tehát nem volt gazdagság, de viszont egymásra utaltság és az egyfajta egyformán szerették egymást, nagy családok voltak, rá is voltak szorulva, hiszen a menekülést ugye nem is lehetett volna másképp megcsinálni, hogyha egymást nem segítik, hiszen volt akinek ugye, amikor tulajdonképpen Bukovinából eljöttek, volt akinek lova volt akinek cekere volt, tehát amikor beköltöztek, és akkor összerakták, így van, és akkor így próbálták túlélni azokat az időszakokat, amit nem is tudom, hogy mi tudnánk élni. Az, hogy ez az összekapaszkodás megtörténik, az érződik a szervezet növekedésében is? Tehát újabb és újabb csoportok szerveződnek? Igen, hát tulajdonképpen itt is megvan az, mint általában mindenhol, hogy van, ahol alább hagyja a lelkesedés, és sajnos sokszor tapasztalom azt, hogy emberfüggő. Tehát ha aki kihullik valamilyen oknál fogva, ugye egy vezető, akkor sajnos a csoporton megérezhető az, hogy akár elő is fordul, hogy szétesik. Tehát igen, időbe kell gondolkodni a vezetőknek, a tagegyesületünk vezetőinek, hogy utánpótlást igenis kell biztosítani, hiszen még nem él a világ, úgyhogy az ember élete is behatárolt. Tehát én ezt látom problémának, de természetesen öröm számunkra, hiszen az idei évben is új közösség, új tagegyesülettel bővült a Székely Szövetség, és tehát tulajdonképpen most már 43 tagegyesületünk van. Én úgy gondolom, ez egy szép szám, és hát hogy azon belül sokan kérdezik, hogy hány főt takar. Hát mondjuk itt is állandóan változás van, tehát nem igazán tudnám talán meghatározni pontosan, de sok embert, és hála Istennek sok érdeklődő van. Korosztályban mi az érdeklődés? Tehát a középkorosztály alatti, vagy a fiatalok is értéknek tekintik mindazt, amit az őseik értéknek tekintettek?
Én úgy gondolom, hogy a fiatalok számára tudunk biztosítani egy olyan fajta értékeket, amelyeket ők számukra ez úgymond fogható, felfogható és érzékelhető, és kedvüket találják bennük, akár a néprajzi tábor például, vagy akár a disznóvágásban is, hiszen ott is részt vettek a fiatalok. Tehát kell, igen, meg kell keresni azokat a pontokat, ahol tudnak tulajdonképpen részesévé válni, és egy olyan fajta élményben tudjuk őket biztos ezáltal juttatni, ami úgy gondolom a hosszabb, hiszen velem is így történt, egy olyan élményem volt, ami tovább vitt és érdekelt. Tehát itt is ez a fontos. Nagyon leterheltek a fiatalok, azt látni szinte tényleg, hogy... De én úgy gondolom, és talán itt van egy másik gondolat, amit én úgy gondolom, hogy jó lenne valahogy érvényesíteni, hogy valamilyen szinten az iskolai oktatásba is belekerüljön. Tehát ott, ahol különösen bukovinai széke gyerekek vannak, hogy a tematikára, tehát abba, amiben lehet, akár testnevelési órán például táncot lehetne kapcsolni, akár énekórán. Történelem órán a történelmünket lehetne végül is előtérbe helyezni, énekórán az énekeket. Én úgy gondolom, hogy meg kéne találni, természetesen biztos, hogy az első kérdés az lenne, hogy tudunk-e biztosítani. Ugye ehhez ember, de én úgy gondolom, hogy ezt mind megtanulható, tehát nem törvényszerű, hogy Bukovina, én mindig azt mondom, bukovinai székelynek nem születni kell, ma azzá kell válni. Tehát akit érdekel, és úgy gondolja, hogy talál benne olyan értékeket, amit közvetíteni kell, akkor azt igen, és kötelessége közvetíteni, akkor is, ha bukovinai székely, meg akkor is, ha nem. A Kismányok mellett a másik főhadiszállás, ha ezt lehet így mondani, Bonyhád, ahol egyrészt egy jelentős fejlesztés sen vannak túl, másrészt pedig egy emlékszoba avatáson. Igen, hát itt is ugye az első fontos dolog volt ugye egy olyan létesítmény, tehát egy olyan termet létrehozni, hiszen volt nekünk ugye több részből tevődött össze, ugye ami most már ugye Lőrinc Imre díszterem nevet kapta, ahol össze tudunk jönni, tehát ahol otthon érezzük magunkat, hiszen az ember, ha otthon érzi magát, oda szívesen megy. Tehát ott végül is már tényleg borversenyt tudtunk rendezni, meg hát maga ugye a közgyűlésünket is minden évben most már ott tartjuk. Tehát ez egy fontos dolog. Ezen túlmenőleg valóban ugye kutatóhelyet is létesítettünk, illetve voltak tulajdonképpen már értékek, hiszen Sebestyén Ádám nagyon sok mindent ugye hála jó Istennek ránk hagyott. Így azt csak bővíteni kellett azokkal, és öröm volt számomra tényleg, hogy amikor megnyílt, akkor minden sokan jöttek ki csomaggal, és akkor hozták, hogy ezt ide szállnak, és azóta is hála jó Istennek hoznak, és úgy gondolom, hogy fontos ez, hiszen lehetőséget kell biztosítanunk, úgy gondolom illetve a fiataloknak, hiszen akár Kolozsváról is jöttek már ugye tanulók, tehát akik érdeklődtek a bukovinai kultúránk iránt, és lényeges, hogy meglegyen egy helyen összegyűjtve azokat az értékeket, írott, vagy filmek, vagy ugye hangzóanyagok, tehát amit tulajdonképpen amiből tudnak hitelesen olyan történelmi értékeket látnak, és amit föl tudnak használni tulajdonképpen a diplomától kezdve bármihez. Ez a ház alkalmas arra is, hogy elkezdődjön egy folyamat, amiben vissza lehet tanítani ezeket az értékeket, és erre a kezdeményezés is elindult. Igen, hát tavaly, illetve 2018-ban hoztuk részt a kézműves műhelyünket, ami végül is már csobány ruhákat készítettünk ott, valamint ugye elindult egy szövőszakkör is. Aztán olyan sok volt a jelentkező, hogy közel 70-en jelentkeztek, hogy ugye hát annyi szövőszékünk nincsen, így tulajdonképpen egy varró, tehát úgynevezett szedett inget készítettek, amit haza tudnak vinni, gyönyörködni, és otthon meg is tudják csinálni. Hála jó Istennek, tényleg sokan élményt találtak ebbe, és azóta is gyönyörű dolgokat tudnak. Na most ezt folytatódna ugye az idei évben is, pontosabban a héten már el is kezdődik, ami megint csak egy szövőrészt is kapcsolódna, hiszen 6 szövőszékünk van, tehát be van korlátozva. Valamint ugye a viseletkészítés is folytatódik kötényekkel, szoknyákkal, illetve női mellénnyel, és hát ezt folytatnánk, hogy otthon, hiszen régen is otthon csinálták meg ezeket a dolgokat. A ház alkalmas arra is, hogy a külkapcsolataikat ápolják. Mennyire fejlődik ma a külkapcsolat?
Én úgy látom, hogy nagyon is fejlődik. Ezt abból is lehet ugye leszűrni, hogy újak ugye most is kapcsolódtak hozzánk. Tehát akár az Aldunai részt, de ez ugye az arról szól, hogy nekünk is menni kell. Tehát ugye itt a vendégjárás, tehát mindahogy, ha valahova mennek, viszont kapnak, akkor az ember ugye elmegy. Tehát itt is nekünk is van kötelezettségünk, ugye el kell mennünk. Tulajdonképpen azokat az értékeiket nekünk is meg kell nézni ott. Tehát egyfajta kapcsolatot ápolni kell ahhoz, hogy működjön. Én úgy látom, hogy fejlődik, és ugye az idei évben is például Székelykevén rendezzük a néprajzi táborunkat, ami megint úgy gondolom, hogy lehetőséget ad arra, hogy a Székelykevén, illetve az a Sándor egyházán vagy Hertelendi falvi fiatalok is bekapcsolódjanak ebbe a programunkba, és hát reméljük, hogy jól sikerül. Mi a tapasztalata, hogy amikor Magyarországról megy csoport ki, az a kintieket erősíti? Hát ez kölcsönös. Tehát ugyanúgy minket is erősít az a fajta érték, és ugye hát sokan mondják, hogy tényleg mekkora utat megtettünk, és még mindig magyarul beszélnek, és még szebben, mint ahogy mi beszélünk, tehát székelyesebben. Igen, hát ez fontos. Fontos, hogy ezeket az értékeket ápoljuk, mint ahogy mondtam. És hát különösen ugye itt Madéfalvát említeném, hiszen 2014 előtt én a magam részéről ugye sokat jártam azelőtt is ki, ugye elmentünk a szoborhoz, ott koszorút helyeztünk el, de nem volt kapcsolatunk. Uh-huh. És valahogy akkor volt a 250. évforduló, ugye a bukovinai szék, a Madéfalvi veszedelem kapcsán, és akkor egy közös szereplésünk volt és a Madéfalviakkal, és valahogy tényleg úgy megfagyott a színpad, olyan tényleg, hogy még most is az ember úgy borsozik a háta, mert valami történt ott abban a helységben, és de nem csak én éreztem, hogy utána Tamás Mennyhérettel beszélgetve ő is hasonlóan érzett, hogy szinte egymásra találtunk, tehát testvérként egymásra találtunk, és ez úgy gondolom, hogy ez csak fokozódik, tehát ez olyan élményt ad, akár gondolom nekem, akkor másnak is, ami tovább vezet, és kíváncsivá tesz, hogy ő hogy él, és milyen értékeket hoz, milyen értékeket hordoz. És most például Csobányolást is ugye az idei évben ott voltunk, Madéfalván, és egyből jött egy gondolat, aki hiszen ugye ezzel foglalkozott ott egy fiatal ember, és akkor jelezte, azt mondja, hogy ő meg ilyen élményei vannak, hogy volt egy Csobán csoport, aki akkor, amikor volt a Madéfalvi veszedelem, akkor eltűnt. És hát úgy érdekes volt, hogy egyből kapcsolni tudtuk ahhoz, hogy valószínű akkor azért tűnt el, mert utána nem tudtak róla semmit, de viszont tudták, hogy ez volt és volt. Ugye akkor ott szerepeltek és eltűnt. És hát így akkor valószínű, hogy a bukovinai székelyekhez ugye beolvadva, bízom benne, hogy nem meghalva ugye itt a vérengzés kapcsán, hanem együtt vonultak ugye Moldvába, illetve Bukovinába. Most a Hargita Néptánc Együttes lépett föl Bonyhádon. Az ő vezetőjük is azt mondja, hogy ez valami egészen másfajta érzés, amikor az itt élő székelyek előtt kell föllépni és szerepelni, mert megvan az a kapcsolat, amit valószínűleg önök érezhettek azon a színpadon. Igen. Hát utána fogadtuk a műsor után őket ugye vacsorával, és hát ott aztán különösen hasonló dolgokat mondtak, és egyből telefoncsere, meg minden, tehát egyfajta kapcsolat beindult, és én úgy gondolom, hogy ezt igenis ki kell tágítani. Tehát nem csak a bukovinai székelyekről kell, hogy szóljon most már, hanem azokkal a székelyekről, hiszen mi sem voltunk bukovinai székelyek azelőtt, ugye, hanem háromszékiek, meg csikiek. És azokat is meg kell, tehát hiszen a fát is onnan hoztuk tulajdonképpen, ugye, akkor Csíkdánfalván voltam, többek között ugye, és így indult végig is az egész folyamat, hogy a Hargitáról ugye a fát, akkor onnan a zsindelt kézivonóval készít a zsindelt. Tehát hát így alakulnak a kapcsolatok, hogyha ha beszélgetünk, ha elmegyünk, ha megtiszteljük egymást. Az emberi kapcsolatok tartják össze? Én szerintem azokat az értékeken keresztül, amiket hordozunk, hiszen tulajdonképpen ott is hasonlóan, a kultúrájukban hasonló, nagyon sok hasonlóság van. Például visszatérve ugye a csikiek táncába, én nagyon sok hasonlóságot láttam, amit a bukovinai táncokban, én ugye táncosként is régóta táncolok, és így
Így én úgy látom, hogy van még olyan kiaknázatlan terület, ahol szorosabbá tudjuk még fonni azokat az értékeink mentén a kapcsolatot. Mi az idei évben az a terv, amit mindenféleképpen szeretnének megvalósítani? Hát hála jó Istennek, elég bő, ugye megint ugye indul a mesemondó verseny, ahol ugye Érden lesz, majd a borversenyünk, ugye Cikón lesz, és hát ugye a Bukovina Fesztivál mindenképpen ugye minden évben. Valamint ugye nagyon szeretnénk, hogyha ugye az Aldunai részen, tehát Szerbiában ugye 42 férfi ott halt meg, illetve legyilkolták, ugye, és hát azt szeretnénk, hogyha Szabadkán tényleg egyfajta rendszeressé válhatna az a fajta megemlékezés, hiszen ott vannak eltemetve. És ezen túlmenőleg, ha ennél a résznél tartunk, akkor mindenképpen szeretném, hogyha a Bukovinába is a meglevő sírokat, hiszen sajnos kopnak a sírjaink. Már csak Andrásfalván mondható azt, hogy tömbbe még megvannak a temetőben a sírok, a székely sírok. Hát ezt szeretnénk mindenképpen, most el is indul egy folyamat, bízom benne, hogy sikeres lesz, ahol tulajdonképpen ugye lehetőség van arra, hogy megváltani a sírokat, meg szeretnénk váltani, és tényleg egy olyan módon rendbe rakni, hogyha bárki kimegy, hiszen hát nyakig gazba van, ugye nagyon számtalan szó. Tehát ezt meg kell oldanunk, ez kötelességünk. És hát sokszor ugye szóba jött az, hogy talán elvinni egy helyre, csoportosítani is. De én úgy gondolom, hogy ez azért vannak a sírokon a jelek, hogy azok ott alatt van valaki, tehát azokat meg kell tisztelni és nem elvinni. Meg bonyolult lenne, mert ott nem lehet csak úgy összevonni. Tehát azt ki kell szedni, exhumálni kell, tehát bonyolultá tenni. Én bízom benne, hogy ez a megváltás menne, és akkor ezáltal ugye rendbe tudnánk rakni. Hát ez az idei tervnek ugye a terveink között fontos szerepe van. Illetve hát ugye megint a szóló táncversenyünk lesz, ami végül is ez lesz a második. Tavaly volt az első népdaléneklési versenyünk. Tehát igyekszünk olyan, természetesen itt is azért majd azért valamilyen szinten a mértéket be kell, mert nem lehet túlterhelni sem, ugye hiszen a tagegyesületek mindenki önálló életet éli. Tehát attól túlmenőleg, hogy van nekünk egy programunk, egy egész éves programunk, azon túlmenőleg mindenki saját magának is összerak egy programot, amit össze kell fésülni valahogy módon, ugye, hogy ne ütközzenek a programok. És hát az önállósága minden tagegyesületnek megvan, hogy a saját maga szerint értékei mentén készíts el az éves programjaikat. Egy picit még térjünk vissza a temetőkre. Mennyire nehéz innen ilyen tevékenységet irányítani? Van-e ellenállás kint? Én nem érzékelek ellenállást. Én bízom benne, hogy lesznek segítőink, mindahogy szerintem régebben biztos, hogy nem volt. Én úgy látom, hogy ott is most már túlment ezeken a... Tehát nem akarjuk mi elfoglalni, mint ahogy az előtt ugye féltek, hogy elfoglaljuk, visszafoglaljuk, nem foglalja ott senki vissza semmit, hanem azt szeretnénk, hogy azokat a meglévő értéket, amit meg tudunk menteni, azt mentsük meg. Azokat a úgy gondolom, hogy a fiataljaink számára is, az utókor számára meg kell őrizni, azt meg kell őrizni, amit még lehet, és ez közé van ugye, hiszen a temető is, mert elmennek, azért meglátogatják, van akinek még ugye közvetlen leszármazottja is van. Tehát ez fontos kell, hogy legyen tisztelet ugye az ősök iránt. Idős Tibor, köszönöm szépen, hogy eljött. Kedves nézőink, köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!